Sziasztok! Megnézzük a hármas kapcsolatot, hogy mit tudhatunk meg a hármas kapcsolatban élőkről, mi a helyzet azokkal, akik együtt élnek, és ők azok, akik együtt élnek, és ők azok, akik külön élnek, de energetikai kapcsolat megvan közöttük, és a középső személy az mindkét kapcsolatban ugyanaz, tehát ettől hármas, hogy ő, meg ő, és ő, ettől hármas kapcsolódás. Úgyhogy meg is kérdezzük, hogy mi a helyzet azokkal, akik együtt élnek. És ezt ugyanígy kérhetitek személyesen is, egyénileg készített videóban, ugyanilyen videóban, csak akkor az rólatok szól. Leírásban ott a link hozzá. Úgyhogy lássuk. Akik együtt élnek, őróluk milyen a kapcsolatuk, mit tudhatunk meg róluk, hogyan viszonyulnak a kapcsolathoz. Szóval általában véve kettőt kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról. Úgy látom, hogy a társ, az együtt élő társ úgy éli meg, hogy azok a dolgok, amik egy ilyen közös életben, együtt élésben a mindennapoknak a része, azok egyedül ráhárulnak. Lehetséges, hogy például ilyen a gyerekeket is ide-oda vinni, lehet, hogy bármilyen más ilyen kapcsolód, vagy ilyen feladatok, amik vannak otthonnal, a háztartással kapcsolatban, bevásárlástól kezdve bármi szóba jöhet, hogy ezt úgy éli meg a társa, hogy azt neki egyedül kell mindent megoldania, ő teljesen egyedül van ebben a szokások megélésében, de még az is lehet, hogy a szórakozásban is. Tehát lehetséges, hogy korábban jártak együtt buliba, barátokhoz, és most már az sem működik. Tehát lássuk ilyenkor az örvendezésre, hogy mit tudhatunk még meg róla. És az özvegyasszonyra is kérnék. Sokat gondolkodik ezen ez a társ, hogy mit jelent a hűség. Meddig kell hűségesnek lenni, illetve érdekes kifejezést használtam, szóval, hogy mi az a határ, ami még belefér a hűség kategóriába. Mert olyan, minthogyha egyébként beszélnének arról, hogy ez így tarthatatlan. Hogy mindaz, ami kettejük között ilyen megállapodás volt, az úgy megváltozott, az úgy elmúlt. És ezzel összefüggésben jöhet az, hogy mit jelent a hűség, meddig kell hűségesnek lenni, meddig kell elviselni mindezt. Most még ez is jön, hogy ő a kapcsolatukról úgy éli meg, hogy egyedül cipeli a terheket, és mindent egyedül visz. És meddig kell vigye? Mi az a határ, ami elfogadható? És akkor itt elmondanám azt, hogy amikor így azon gondolkodik bárki is, hogy mi elfogadható, célszerű megvizsgálni, hogy ennek a gondolatoknak a hátterében van-e ott olyan, hogy meg akarok felelni a családom elvárásainak, van-e ott olyan, hogy meg akarok felelni a barátok, meg a szomszédok elvárásainak, mert mit fognak hozzászólni, vagy mit szólnának ők, vagy pedig amit ilyen esetben az echte, a valódi narcisztikusok, tehát nem akire mondják, hanem aki a valódiak,
azok ezeket igenis felhasználják arra, hogy lássátok, nézzétek, hogy én mit szenvedek, és hogy ez a másik ember meg milyen. Na hát ő például egy ilyen szituációt maximálisan a saját hasznára fordít, és így használja ki. Tehát ezekből a lapokból ez most mind jött nekem. És a középső személy pedig úgy éli meg, hogy itt, hogy lehet, hogy ő azt gondolja, hogy a harmadik félt, a harmadik személyt, aki bejött ide a kapcsolatokba, azt a sors vagy az élet küldte neki, mert ő egyébként megőrülne. Na de most megnézzük, hogy mi az a féltékenység. Mi az, amit ő rosszul él meg. És a szerencsére is kérnék szépen. Vágyott volna ő egy otthonra, egy igazán mély lelki kötelékre, amit az otthonban megél, de ehelyett, ahol gyerekek jöttek, ott a gyerekek, ahol nincsen gyerek, akkor ott valami más, olyan jött be az életükbe, amitől ő magára maradt. Például, ha gyerek jött a kapcsolatba, ilyenkor nagyon gyakran előfordul, hogy amelyik gondozza, de mindegy, hogy melyik, bármelyik fél lehet a férfi és a nő is, túlságosan a gyerek felé fordul. Kvázi egyfajta kifogást keresve fordul a gyerek felé, mint egy pajzsot maga elé tartja a gyereket. Teljesen ösztönösen csináljuk ezt, és így idegenítjük el a másik felet magunktól. És mondom ezt, mert látom, hogy történik ilyen, és bárki még mielőtt azt mondja, hogy ilyen nem lehet, nagyon gyakran ilyen van mögötte, mert hogy valódi kötődést nem akarunk. Ez a valódi kötődés hiánya az minden vízöntő érintettségűnél probléma, és legtöbbször már korábbról jön, előző inkarnációból, vagy ősöktől, tehát, hogy akiknél nem akartak kötődni, csak egy kényszerházasság volt. Például találkoztam ilyennel is, hogy kényszerházasság volt, tehát a szülők eldöntötték, hogy összeházasodik a két ember, hiába mind a ketten más szerettek, és ez bizony ennek a mintázata az egész generációs vonalon ott van. Na például, amikor ilyen generációs vagy családi karma oldást csinálok, ez ilyenek szoktak kiderülni, hogy melyik szülőnélnek a dédszülőjénél, ők szülőjénél történtek ilyenek, amiről senki nem beszél, és kiderül, hogy ilyen volt a háttérben. És ennek a levét issza most például akármelyik, a társ is lehet az, és a középső személy. És nehogy azt higgye a társ, hogy például ő nem oka annak, hogy nem lehet az oka annak, hogy egy harmadik személy bejön. Mondom, ha ilyen áll a háttérben, akkor nagyon is az lehet a helyzet, hogy ő provokálja ki. Tudattalanul, láthatatlanul, és ez nagyon hihetetlen így elsőre, én elhiszem. De azt, amit láttam, illetve amit én magam megtapasztaltam, az rengeteg ilyet, mert hogy utána jártam például a saját családom esetében, aztán utána, amit még megtudtam, feltudtam az élők közül, még ki tudtam deríteni, bizony ilyenek is voltak a háttérben, és nem tudtuk, hogy ez van ott valójában. Úgyhogy nagyon, nagyon olyan kort élünk, amikor ezeket tisztázni kell. Ezeket a régen a szőnyeg alá söpört dolgokat most ideje rendbe tenni,
És itt például ennek a két embernek a szerencsétlen sorsa, mert egyik okolja a másikat, a másik az egyiket, egyértelműen arról beszél, hogy nem ők azok, akik utálatosak vagy rossz emberek lennének, hanem nekik van ilyen sorsfeladatuk, hogy az őseik helyett, vagy gyakran a saját inkarnációjuknak a következményeit kellene most helyre rakni, de nem ismerik fel. És hát rengeteg lehetőség van most ebben az életben, vagy ebben a korban, és rengeteg segítő energia, úgyhogy talán eljut ez a videó is olyanokhoz, akinek erre éppen szüksége van. És ezért készítem például, hogy halljanak ilyenekről. És megnézzük akkor a másik kapcsolat, hogy hogyan áll. Hogyan áll ez a másik kapcsolódás, mit tudhatunk meg arról, mi újság ezzel a párral. Kettőt kérnék a középső személy részéről, és kettőt a másikról. Itt bizony ugye azt látjuk a középső személynél, hogy ő nagyon sokat gondolkodik, és úgy látja, vagy úgy éli meg a gondolatait, hogy ott őrült nagy változások mentek végbe benne. Lehetséges, hogy az életében, de az egész gondolat világában is. Most akkor kérnék szépen a harára, hogy mi az, ami benne változott. És a gondolatra is. Hát egyrészt, ami megváltozott benne, hasonló, mint amit az előbb a beleélő párja, hogy meddig tart a hűség. Mit jelent a hűség valójában, illetve mi iránt érezzen ő hűséget. Változás állt be a gondolataiban, például az anyagiakhoz való viszonyában is, és változás állt be abba is, hogy elképzelhető, hogy korábban azt gondolta, hogy őt az égiek magára hagyták, meg hogy a sors kegyetlen volt hozzá, és lehetséges, hogy ezzel a nagy változással, ezzel a nagy gondolati változással, amit itt látunk, abban az is megtörténik, hogy ráébred, hogy valójában ő volt az, aki nem engedte meg a gondolatait, vagy nem engedte meg magának azokat a dolgokat, amit meg kellett volna tenni. Nagyon sokszor, ugye, mint mondtam, a harmadik személy akkor jön egy kapcsolatba, amikor ott már tarthatatlanná válnak a megoldandó problémák, és ilyenkor ki szokott menekülni egyik vagy mindkét fél a kapcsolatból egy külsőbe, és ott megkapják, amire szükségük van, és visszamennek, és nyúzzák egymást tovább a együttélős kapcsolatukban. Viszont itt azt látom, hogy itt lehetséges, hogy a középső személyben tényleg megtörténtek ezek a változások, vagy folyamatban vannak, hogy másképp látja, és ráébred arra, hogy ugyan neki voltak itt álmai a meglévő kapcsolatában, és el is gondolkodott rajta, meg dühöngött is néha dolgokon, de azon túl nem csinált semmit a múltban, és lehet, hogy most ébred rá, hogy nem a sors bántotta őt valójában, meg nem az égiek büntetése ez, amit ő most megél, hanem igazából az, hogy ő úgy reagálta le a dolgokat, ahogy. A harmadik fél részéről meg azt látjuk, hogy ő úgy éli meg ezt a kapcsolatot, hogy egy új szakasz indul, vagy szeretne, hogy induljon, de akkor erre rá is kérdezünk, hogy mi ez az utazás itt.
és a gyermekre is kérek. Úgy látom, hogy ő úgy döntött, hogy ő nem törődik a veszteséggel, nem törődik a félelmekkel. Ő úgy döntött, hogy szembenéz a vágyaival, a kívánságaival, és hátrahagyja mindazt, ami ezekben őt akadályozza, és ő valóban meg szeretné élni a szeretetet, az igaz szerelmet. Ez most jelentheti azt is, hogy ő hátat akar fordítani neki, bár itt nem ezt érzem, hanem sokkal inkább azt az energiát érzem, amikor megtörténik valakiben az elengedés, amikor nem ettől a kapcsolattól és nem ettől a személytől várja ő azt, hogy ő szerelmetes érzést érez, hanem ő magában képes megélni ezt a mérhetetlen szerelmet, amit itt mutat ez a szerelemlapja. Tehát ez egy nagyon mély érzés, és ő képes egyedül is megélni, anélkül, hogy mondjuk a középső személy az élete része lenne, és akkor itt már jelentheti, hogy ez egy magasabb szintre emelte magában. Feltételezem, hogy az önismerete révén magasabb szintre emelte a szeretetérzést, a feltétel nélküli szeretetet, mert a feltétel nélküli szeretet nem azt jelenti, hogy hogy nincsenek elvárásaink. Elvárás lenni kell oda-vissza mindenkinek, és be is kell tartani, mert a szerelem az arról szól, hogy valójában, hogy a másik felet boldoggá akarjuk tenni, és felelősséget vállalunk a másik félért. Tehát, hogy nem csak úgy vagyunk ott mellette, hanem teszünk érte, teszünk a kapcsolatért. Pontosan az, amit felismerhetett a középső személy, hogy megvoltak a vágyai, voltak problémák, és azon túl, hogy ő ezen dünnyögött, és szóvá tette, azon túl semmi más nem tett. Nem kérdezte meg, hogy segíthetek-e, vagy hogyan oldjuk meg, vagy lehet, hogy megkérdezte, és a társa meg nem válaszolta meg ezt, vagy nem úgy kezelte le. Tehát olyan, mintha itt a harmadik fél ezen a szakaszon így túllépett volna, és ő azt mondja, hogy én így is jól vagyok, így is örülök, így is érzem a szeretetet a középső fél felé, úgyhogy jön, ha nem, akkor úgy is jó. És ilyenkor jut el oda az ember fia, lánya, hogy boldognak érzi egyedül is magát, és nincs szüksége semmi különösebbre. Csak a havatortán, ha jön a szeretett személye. Na, akkor megnézzük, hogy mit gondolnak egymásról, akik együtt élnek. 2 kérnék a társ részéről, és 2 a középső személy részéről, hogy mit gondol a párjáról a társ. És mit gondol a középső személy a párjáról. Hát a társ úgy látja, hogy itt valami olyan dolgok történnek, ami nem az ő hatáskörében van. Olyasmi történik, amire ő neki nincs hatása, vagy az ő életébe történtek olyan, hát mondjuk úgy, hogy megvilágosodások, ilyen felismerések, amit a jelenlegi energiák váltanak ki benne, hogy mi ez a kapcsolat. Például az is lehet, amit az előbb mondtam, hogy ő mikor és hogy kellett volna neki másképp viselkedni, mikor és hogyan kellene ezt a kapcsolatot, hogyan lehetne még helyrehozni, de akkor kérnék az utazásra, hogy mit gondol itt a társ. És az állandóságra is kérek.
olyan, mint hogyha ez a gondolatában az jelenne meg, hogy a férfi mindig arra a szenvedélyes másik kapcsolódásra gondolna. Tehát, hogy nem tudom, most az jön itt, hogy minthogyha álmában ezt így kikotyogná, vagy tehát lehetséges az, hogy beszél róla, vagy én nem is tudom, vagy a jelét adja annak, hogy a középső személy az a gondolatait, az a másik kapcsolat foglalja le. És talán így megérti az együtt élő társ azt is, hogy nem biztos, hogy ezt a középső személy magától csinálja, és hogy ez így bizonytalanságot okoz benne is, már mint a középső személyben is, meg benne is. Ugyanakkor, ami még jött közben, mint másik B-verzió, az is lehet, hogy például a társ is ráébred, hogy amit példaként az előbb mondtam, hogy eltávolodott ő a gyermekre való tekintettel a párjától, akivel együtt él, és hogy most ez a felismerés érkezik meg, hogy bizony őnek is volt ott olyan szakasz az életében, amikor tudattalanul nem vette észre azt, hogy tulajdonképpen hátat fordította ennek a kapcsolatnak, illetve, ami még nagyon fontos minden kapcsolatban, hogy minden kapcsolatért dolgozni kell. Tehát nincs olyan, hogy most akkor megházasodtunk, és akkor innentől kezdve ez a kapcsolat már működik, mert az elején jó volt. Tenni kell érte, és ha jön egy ilyen szakasz, amikor hátat fordítunk neki, akkor utána már nagyon nehéz visszacsinálni. És lehetséges ilyen egyes esetekben, hogy ilyesmire, ilyen felismerésre ébred rá az együtt élő társ. A középső személynél pedig azt látom, hogy ő úgy gondolja, hogy hátráltató tényező a társa abban, hogy ő találkozhasson a harmadik féllel, inkább így mondom, tehát a másik kapcsolatában. De akkor itt kérnék a veszteségre. És a féltékenységre is. Hát igen, továbbra is úgy látom, hogy ezt ő hátráltató tényezőként az egész kapcsolatát, a meglévő kapcsolatát úgy éli meg, hogy hátráltatja. Az előző hetekben többször kijött az, hogy az együttélő társ nem akarja elengedni. Lehet, hogy itt ennek a folytatásaként, most ugye ez nem jelenik meg, de lehet, hogy ez ennek a folytatásaként van itt, és hogy ezt így gondol a másikra, hogy miatta nem lehet, vagy nem mehet ő tovább az útján, az életének az útján. De akkor megnézzük, hogy mit gondol egymásról a másik. A másikkal, úgyhogy a középső személy részéről kérnék 2, hogy mit gondol a harmadik félről. És a harmadik fél a középső személyről. Itt a középső személy úgy gondolja, hogy ez a személy, a harmadik fél, az árva nélküle, hogy szomorkodik, hogy nem jól érzi magát, és akkor a váratlan örömre kérek. És a szomorúságra is. Úgy látom, hogy nagyon-nagyon erős benne ez a kötelék, ami az együtt élőtárs felé vonzza, mert itt bár szeretne idejönni, nagyon jól érzi magát itt vele, és tudja, hogy a harmadik fél a szomorúsággal
éli meg a jelenlegi helyzetet, ugyanakkor ő még mindig itt tart, hogy a meglévő kapcsolatát nézi, annak a kimenetelét, vagy lehetséges kimenetelét, illetve azt, hogy ha mondjuk valaki már ettől tovább lépett, vagy tovább jutott, akkor azt, hogy ők ketten hogyan tudnának együtt lenni, és milyen nagy változást igényelne a kettejüknek a kapcsolódása. Na, ez is valami, hogyha már ez megjelenik. És akkor kérném szépen az ellenségre. És a tolvajra is. A harmadik fél úgy gondolja, hogy a kettejüknek a találkozása az égiek kezében van, egyértelműen a sors határozza meg, hogy mikor jöhet és mikor nem, mikor találkozhatnak, mikor nem. A meghiúsult találkozások is rendre olyanok, amelyikek különleges vagy váratlan események hatására maradnak el. Úgyhogy itt egyértelműen azt látom, hogy a harmadik fél úgy érzékeli, hogy neki erre a kapcsolatra, vagy hát a középső személlyel összefüggésben nincs is lehetősége másképp viselkedni, vagy másképp cselekedni, mint ahogy teszi. De mint az előbb láttuk, ő úgy éli meg ezt a kapcsolatot, hogy bizony ő neki aztán az is jó, ha jön, meg az is, ha nem. Na, és akkor megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt, lássuk, hogy mit éreznek egymás iránt, milyen érzéseik vannak egymás iránt. Ojjaj, fordítva van. De bizony. Bocsánat, fordítva raktam bele valahogy. Úgyhogy megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt. Kettőt kérnék az együttélőtárs. Mit érez a középső személy iránt? És a középső személy mit érez a társa iránt? Hát megint ugyanaz jött ki, mint az előbb, tehát ő úgy éli meg, hogy bosszúsága van állandóan, és ő magányban van, magányosnak érzi mellette magát, neki egyedül kell cipelni a terheit, és a bosszúságra megkérdezzük azt, hogy miért érzi ezt. Miért van benne ilyen érzés, és az özvegyasszonyra is kérek. Hát bizonyít arra is utalás lehet, hogy akár a középső személynek a munkájával kapcsolatosan vannak problémái, de az is lehet, hogy a középső személy időről időre eltűnik, vagy eltávolodik, nincs otthon, és emiatt érzi azt, hogy egyedül marad, magányosnak éli meg az egészet, és már rá reménye sincsen, hogy ebben változás állhatna be. Na és akkor megnézzük, a középső személy viszont mint akadályt éli meg a párját, hogy mehessen a harmadik félhez, hogy ő megérje a vágyait. Kérnék a látogatásra, bizony. Elképzelhető, hogy a múltban ők közöttük jól működtek a dolgok, vagy legalábbis úgy gondolja a középső személy, hogy jól működtek a dolgok, de ez nagyon-nagyon megváltozott, olyannyira, hogy most már semmi nem működik jól, és ő szeretné megélni a vágyait újra. És
és a vele együtt élő társ az pedig erre nem hajlandó, akár testileg sem hajlandó, de az is lehet, hogy már semmilyen módon nem hajlandó. Tehát olyan mindenféle falat húzott fel kettejük közé, akkor így mondom. Tehát nem csak a beszélgetés falát, nem csak a közös szórakozás falát, a testi örömöknek a falát, mindent felhúzott ő. És akkor nézzük, hogy hogyan érez a középső személy a harmadik fél iránt. És a harmadik fél a középső személy iránt. Hát a középső személy úgy látja, hogy ez a harmadik fél, ezt az űrt, amit ő itthon megél, azt ő az iránta érzett vágya, azt felül tudja írni. És akkor a vágyra kérnék szépen. És a kevés pénzre is. Sokat gondolkodik ezen, hogy felül tudja írni, és nagyon azon is elgondolkodik, hogy hogyan tudna hozzámenni, már úgy értve, hogy nem csak ilyen rövid találkákra, hanem mint társhoz hogyan tudna menni, de pillanatnyilag még nem látja erre az utat, mert ahhoz nagyon nagy változásra volna szükség, egy teljesen új életszakaszra az ő életében, és egyenlőre ő ettől fél, úgy értem, hogy fél, hogy egyenlőre az égiektől várja ehhez a segítséget, a támogatást. Mint ahogy láttuk az elején, jönnek neki ilyen változásra vonatkozó gondolatok, meg energiák, úgyhogy lehet, hogy még ezt ő erre számít, és bizonyos esetekben az is a megoldás, hogy ki kell várni, ameddig az égi energiák, és szerintem itt az isteni időzítésnek igenis van helye, mármint ennek a kifejezésnek, szóval ameddig az bekövetkezik, mert akkor majd történik olyan esemény, és az én értelmezésemben az isteni időzítés nem órát, napot, évet jelent, hanem eseményhez kötődik, egy feltétel meglétéhez kötődik, és azt tapasztaltam, hogy akkor következnek be dolgok, ha az megtörténik, és igen, ebből kiindulva pedig lehet befolyásolni, mert hogyha ezt mi elébe megyünk az eseményeknek, vagy tudjuk, hogy mit kellene tenni, és már halogatjuk egy ideje, és megoldjuk, akkor bekövetkezhet az esemény, és akkor beindulnak az életkerekei, és egyszerűen csak mennek gyorsan. Na de a harmadik fél úgy látja, hogy itt van remény arra, pillanatnyilag, hogy ők közösen otthon teremthetnek, és akkor a reményre kérnék szépen. Bizony, és a házra is. És fél attól ugyan, hogy ez hogyan fog működni, de az is eszébe jut, vagy az is benne van, így az érzéseiben, hogy ezt ők a lelki harmóniájuk miatt, vagy a lelki összeillőségük miatt meg tudják beszélni, és ha meg tudják beszélni ezeket az együttélési szabályokat, akkor az jól is működhet. Tehát, hogy ő ebben nagyon bizakodó, és az érzéseiben ő most erre fókuszál. Még a középső személy, ő is valami hasonlót, kicsit más energiával, nem ennyire bizakodó energiával, mert ott azt érzékeltem, hogy ott sokkal több a kétség, a félelem benne,
mint a harmadik félben, de attól még igen. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mi várható a kapcsolatokban, akik együtt élnek, nekik hogyan alakul a kapcsolatok a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg, kettőt ismét, és az együttélő társ részéről, legalábbis ez alapján most azt mondanám, hogy szerintem javulni fog a kapcsolat. De akkor kérnék szépen az örvendezésre. Hát, ha van itt valami a mélyben, amit nem látunk. És a szerelemlapra is. Hát lehetséges, hogy a hétvégén jelentős energiaváltozás következik be, úgy általában véve a világunkban, illetve a mai nap is. A szerelem bolygója hazatért, és nagyon is uralja az életet. Ennek lehet talán betudni, sőt a nagy szerencse bolygója is hétfőn jegyet vált, és a család az otthon jegyébe lép, ahol felfújja mindennek a szépségét, a békességét. Lehet, hogy ennek az eredményeképpen, de a vele együtt élő társ úgy éli meg a következő 1-2 hetet, hogy wow, minden jó lett, olyan, mintha úgy kivirulna. Ami érdekes azok után, ami történt, de akár ez is lehetséges. Miközben a középső személy hát olyan, mintha az ő gondolataiban meg állandóan a szenvedélyes találkozás motoszkálna, és akkor itt a látogatásra kérek pluszba, hogy arról mit tudhatunk meg, és a szerencsétlenségre is kérek. Igen, ő egyértelműen abban reménykedik, hogy a másik személlyel azért lesznek kellemesen eltöltött órák, idők, és hát ha csak nem az lehet, hogy az együttélő társnak is bejön az életébe valaki, és fellángol benne ez a heves érzelem meg a vágy. Még az is lehetséges, mert így elég különös azok után, ami történt, meg ahogyan vélekedett a társáról, hogy ezek után ő azt élné meg, hogy itt szenvedély, szerelem, minden lenne. Inkább az lehetséges, hogy neki is bejön valaki, és a középső személy pedig a másik kapcsolat felé vágyakozik, és talán ott lesznek változások, de akkor megnézzük, hogy lesznek-e ott a másik kapcsolatban változások, lesznek-e ott találkozások, van-e esély, 2 kérnék a következő 1-2 hétben, 2 kérnék a középső személy részéről, és 2 a harmadik fél részéről. Lehetséges, hogy erre vágyik, hogy itt találkozzanak, viszont félelmek is vannak benne, hogy ezek hogyan fognak alakulni. Féltékenységre kérek még. És a bosszúságra is kérek, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát itt nagyon azt mutatják, hogy lehetséges az, hogy a múltban
megélt szomorúságnak egyszer csak vége lesz, és kap egy új lehetőséget a középső személy arra, hogy megjavítsa az életét, és ezt ő fel is ismeri. És ennek megfelelően fog cselekedni. Míg a párja, tehát a harmadik fél részéről azért az előbbi reményteljes érzései kicsit meginognak, és akkor a bíróra kérnék szépen. Ez a nagy bizakodás benne, meginog, és a reményre is kérek. De azt látom, hogy ez a saját gondolatai miatt, és akkor, ha te vagy érintett, akkor kérlek, és így élted meg a dolgokat, ahogy az előbb, vagy hasonlóan, mint ahogy az előbb leírtam. Tehát, hogy van benned egy bizonyosság, hogy te jól vagy így is, és akkor ne bizonytalanodjál el az egód hangos dumálása miatt, hogy most ebből lehet-e valami, nem számít, te megállapítottad magadba, hogy te így is meg tudod élni a jót, a szeretetet, a kellemes életet, úgyhogy ne hagyd, hogy elbizonytalanítsad saját magadat, mert hogy amikor az ember elér egy tudatszintet, vagy lép egyet előre, akkor bizony bekapcsol az ego, és akkor elkezdi a kételkedés magvát elültetni bennünk, és itt ezt látom, hogy elkezdesz kételkedni, hogy de biztosan jó lesz-e így, biztos jön-e, legyen ez egy pozitív megerősítés számodra, hogy a másik személy is gondolkodik rajta, de ne bízd el magad, mert még itt nem tudom, hogy itt a vele együtt élő társ most akkor új stratégiát dolgozott, vagy taktikát vetett be, hogy a kapcsolatokat helyrehozza. De jelen esetben, ha hármas kapcsolódásról van szó, akkor mindig az a nagy kérdés, hogy a harmadik fél, aki beérkezik, ő neki mi az, amivel nem akar szembenézni, és ők mivel nem akarnak szembenézni, és miért van az, hogy ők ezt a menekülő utat választják, hogy hármas kapcsolódás, mert ott mindig az van a háttérben, hogy az érintettek mindegyike nem akar magával szembenézni, mindenkinek más a megoldandó feladata. Lehetséges, hogy családi karmából ered, mint ahogy mondtam, arra van a családi karma oldás és tisztítás, energia, gyógyítás, amit lehetőség van igénybe venni. Olyan, mint a családállítás, aki ismeri, aki hallott már róla és tudja, hogy miről van szó, az hasonló ez és ahhoz, csak nem egész napot vesz igénybe, hanem 1,5-2 óra alatt végzünk, mondjuk így általában, legalábbis nem nagyon bírok többet, mert nagyon kiveszi az energiáimat, és általában annyit 2,5 órát szoktam egyszerre csinálni, és kevesebbet nem is nagyon, tehát azért arra készülni kell. Úgyhogy nagyon érdekes dolgok vannak ott a háttérben, ami miatt ilyen hármas kapcsolatok létrejönnek, ami bennünk ezt a problémát okozza. Érdekes és érdemes lehet ezen dolgozni. A leírásban megtaláljátok annak is az elérhetőségét, mint ahogy annak is, hogyha egy ilyen személyes kirakást szeretnétek videósan felvetten, akkor azt is tudjátok, ha egyéni kirakást kértek tőlem, amikor beszélgetünk és átbeszéljük a ti személyes problémáitokat, vagy hogy nektek mi lehet, hogy ötletet kértek arra, hogy mi lehetne, mi az, amivel nektek szembe kellene nézni, mert érzitek ti is, csak nem tudjátok. Én nagyon sokszor vagyok így, és olyankor nekem is el kell menni valakihez, aki segítséget kérni, úgyhogy aki segít abban, hogy rájöjjek, hogy most éppen mit kellene látnom, mert nem látom, én sem, úgyhogy egy egyéni konzultációban arra is megkeressük a választ, erre is van lehetőség, és mindezt e-mailen meg tudjátok tőlem kérdezni, hogy mikor, hogyan, úgyhogy
minden a írásban ott van, és kérlek írjátok meg azt a kommentbe, hogy hogyan élitek ti meg ezt, hogy egyrészt az, hogy melyik fél vagytok, ha akarjátok megírni, másrészt pedig, hogy ezeket az energiákat, amik most vannak, azt érzitek-e, hogy jönnek ilyen felismerések, bevillanások, vagy ráébredések, hogy hol és mikor mit rontottatok el. Nem muszáj megírni, hogy mit, csak hogy volt-e ilyen, amit, és ezt hogyan fogadjátok, hogyan tudjátok kezelni. Ezt szívesen olvasom, hogyha ezt megírjátok. Köszönöm, ha lájkoljátok a videót, köszönöm, ha feliratkoztok, ha még nem vagytok feliratkozva az 5,5 ezres szám elérésekor, valami csuda jót tartogatok. Nektek, remélem ti is annyira örültök neki, mint én, úgyhogy majd hamarosan bekövetkezik az is, úgy kivárjuk. Én jobban izgulok talán, mint ti, és amíg nem találkozunk, addig pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!